Sziasztok, én Renátó vagyok, ezek pedig itt az új Nothing Phone 3A és 3A Pro, a gyártó legújabb, elérhetőbb áru, középkategóriás mobiljai, amik 140 és 187 ezer forintért továbbra is egyediséget adnak. Mivel a két telefon között minimális az eltérés, így külön videót felesleges róluk készíteni, ezért egy videóban mutatom be a kettőt. Kezdjünk! A kicsomagolás mindkét telefonnál hasonló, végre nem letépős a Nothing Phone-ok doboza, így később visszacsomagolhatók. A dobozokban felül a telefonokat találjuk, a telefonok alatt pedig mindkettő dobozában töltőkábel, a kézikönyv, valamint a SIM kiszedő kap még helyet. Azért egy videóban foglalkozom velük, mert a két telefon között alig van eltérés, ezeket most az elején megmutatom, és utána a kamerás részt kivéve egyként foglalkozom velük. A legszembetűnőbb eltérés a kamerasziget. A kamera hardverek különböznek ugyanis a két telefonban, ugyan mindkettő hátlapján 3 kamera van, de csak az ultraszéles ugyanaz, az elsődleges szenzor eltérő, valamint a 3A-ban kétszeres nagyítású telefotó, míg a 3A Pro-ban 3-szoros nagyítású periszkóp telefotó van. Az előlapi kamerák is különböznek, a 3A 32, a 3A Pro 50 megapixeles szenzort kapott. A másik eltérés az alaptárhely, a 3A 8x128, a 3A Pro 12x256 gigás alapból, és ami még eltérés, hogy csak a 3A Pro kapott eSIM támogatást. No meg az ár, 140 ezer és 187 ezer forint. Minden másban, kialakításban, funkciókban, kijelzőben, hangzásban, hardwareben, szoftveresen teljesen megegyezik a két készülék. Dizájnban a Nothing Phone-ok mindig is egyediek, és ez most sincs másképp. Hát nézzétek ezeket a hátlapokat, tipikus Nothing Phone, ez nem hasonlítható semmi máshoz. A borítás áttetsző, 3 LED-csík van most a hátlapon, az úgynevezett glyph ledek. Ezek rengetegféle módon állíthatók be értesítésekhez vagy kamerasegédfényhez. A kamerasziget más elrendezésű, a Pro egy vaskosabb köralapú kitüremkedést, míg a 3A egy vonalba rendezett kameratudort kapott. Van újdonság is, az Essential Key nevű gomb, amiről majd a szoftveres résznél egy kicsit bővebben is fogok beszélni. A telefonok elég méretesek, anyaghasználatot tekintve a keretük újrahasznosított alumínium, a kijelzőt védő üveg Panda Glass edzett üveget kapott, rajta egy gyári védőfóliával. A hátlap is üveg mind a kettőnél, de ennek a típusa nem ismert. Kézben fogni remek érzés őket, minőségi, jól összerakott telefon hatását keltik. A vízállóságuk IP64, ami a ráfröccsenő víz ellen nyújt védelmet, de vízbe meríteni nem lehet őket. Szemből a két telefon külsőre és hardware-re is teljesen megegyezik. Méretes kijelzők került beléjük, de ami a legfontosabb, hogy ezek a kijelzők kiválóra sikerültek. 6,77 hüvelykes a képátló, Full HD pluszos AMOLED panellel, 120 Hz maximális egyébként adaptív képfrissítési rátával, 10 bites szintérlefedettséggel és HDR10 plusz szabvánnyal rendelkezik. 1300 nit a csúcsfényerő teljes kijelzőn, 3000 nit HDR tartalmaknál kis felületen, ami remek érték ezen a szinten, kültéren napsütésben is jól leolvasható. A tartalmak gyönyörű szépen jelennek meg rajtuk, ennek a kijelzőnek nagyon szép a képe. Nem hiszem, hogy bárki panaszkodna ezekre a megjelenítőkre, ráadásul a kávák is egyformák minden oldalon. Van Always On Display támogatásuk is, szóval összességében nagyon jó panelek kerültek a Nothing Phone 3A és 3A Pro modellekbe. A kijelző alá van építve az optikai ujjlenyomatolvasó szenzor, ami jól működik, pontosság és sebesség terén is rendben vannak. A hangzás sztereó, nagyon hangosan szólnak és tiszták a hangok is. Mélyek viszont nem nagyon vannak, ezt leszámítva kiváló hangszórok kerültek a készülékekbe. Hardware szempontjából a rendszerchip megegyezik a két készülékben, Snapdragon 7S Gen 3 van bennük, ami a Qualcomm modern középkategóriás chipje. Kétféle RAM és tárhely változat érhető el a 3A-nál, 8x128 és 12x256-os, míg a 3A Pro csak 12x256-os variánsban kapható. Ez a hardware, ez tökéletesen elegendő a rendszer normál futtatásához, az operációs rendszer, mind az appok gyorsan, akadás nélkül működnek. A benchmarkokon átlagos, jó középkategóriás számokat kapunk. A Nothing 2A-hoz képest CPU-ban kicsit erősebb lett, GPU-ban nagyjából egyformák, de azt mondja a gyártó, hogy az AI számítási teljesítményben 92%-ot ugrott. Stresszteszten kiválóan teljesítenek,
a hűtést nagyon jól megoldották, gyakorlatilag végig tartják a teljesítményüket. Normál használat vagy játék során is teljesen rendben vannak és nem melegszenek. Játszani is lehet rajtuk, a modern 3D-s játékokat közepes beállítások mellett simán elfuttatják élvezhető képkockaszámmal. Adatkapcsolat szempontjából is elég jók, az egyetlen különbség, hogy eSIM az csak a Pro modellnél van. Van viszont Dual Nano SIM támogatás, Wi-Fi-ből a 6-os is megvan, Bluetooth-ból 5.4, van NFC is a mobil fizetésekhez, illetve a hívás minőség és a térerő az pedig mindkettő készüléknél teljesen rendben volt. Szoftverből a Nothing OS 3.1-jel jelentek meg Android 15 alapokon. 3 év Android és 6 év biztonsági frissítést ad mellé a gyártó, főleg utóbbi jobb, mint a kategória átlaga. A Nothing OS külseje nekem mindig is tetszett, ez a monokróm, valamint pontmátrix stílus egyedibb, mint a többi, van egy csomó Nothing designos egyedi widget, és például kategóriákba is lehet rendezni az appokat AI alapon. A Glyph LED-ek most is tudnak egyes appokban folyamatábraként funkcionálni. Maga az egész tök jól szemlére szabható, én tényleg szeretem ezt a monokróm pontmátrixos stílust. A Glyph LED-eket is ugye végtelenségig szemlére lehet szabni, egy csomó értesítéshez be lehet különféle módokat állítani. Van multitasking lehetőség is, mind lebegőablak, mind osztott képernyő formájában. Az új Essential Space Hub pedig segít a napi feladatokat optimalizálni az AI segítségével. A gomb megnyomásával, hosszan nyomásával vagy dupla klikkel különböző feladatokat hajt végre, screenshotot készít, jegyzetet írhatsz alá, vagy akár hangjegyzet is készülhet így, amit utána leíratoz. Ide bekerülnek a napi teendőid, ami kipipálható, kicsit hasonló a Samsung féle Now Briefhez, de ez azért mégiscsak más. Ez egy elég jó ötlet, a kivitelezés finoman szólva sem az igazi még, de biztos, hogy fog majd idővel fejlődni. A fő bajom, hogy a gomb nem testre szabható, és garantáltan mindig megnyomod véletlen, amire aktiválódik, szóval inkább idegesítő, mint jó funkció egyelőre, de maga a rendszer az tényleg teljesen jó, szerethető és egyedi, nekem mindig is nagyon szimpatikus volt a Nothing szoftveres oldalról. Aksiból 5000 mAh-órás telep került a készülékekbe, ezzel bő másfél napos üzemidőre képesek átlagban, lightos használattal akár a 2 is meg lehet. A PC Mark üzemidőteszten elég jól szerepeltek, úgy néz ki takarékos a rendszer és a hardware is, ezekkel az értékekkel a legjobb üzemidői telefonok közé kerültek és nagyon sokat vertek az elődre. A töltés 50 watttal lehetséges gyári Nothing töltővel, vagy PD plusz PPS szabványúval, sima PD töltővel max 30 wattot fog felvenni. Nekem Nothingos töltőm nincs, így én sima PD szabványúval töltöttem őket 30 wattal, így 1 óra 10 perc volt a feltöltés mind a kettőnél, gyári töltővel ez valahol 50 perc körül lehet, ami elég jó érték. A telefonok vezeték nélküli töltést nem támogatnak. Kamerák. Itt van eltérés a hardwareben. Az előtthöz képest mindenképpen fejlődtek, mert 2 helyett most már 3 hátlapi kamerát kapunk, és nem is rosszak. Az elsődleges 50 megapixeles mind a kettőnél, de más a szenzor típusa. A telefotók is 50 megapixelesek, de a 3A-nál hagyományos, a Pro-nál pedig periszkópos a kialakítás, míg az ultraszéles ugyanaz a 8 megapixeles egység mind a kettőben. Az előlapon 32 és 50 megapixeles egységek kaptak helyet, a Pro modellnél 4K-s selfie videóra is képes. Ezen az áron ezek amúgy eléggé komoly hardverek, telefotót 140 000 forintért nem is szoktak telefonokba rakni. Az ISP-k az AI segítségével javítják a fotókat, és van Google Ultra HDR formátum támogatás is a szoftverben. A kamera szoftver egyébként jól használható, van külön Pro mód is nyers fotókészítési lehetőséggel, valamint vannak előre konfigurált fotostílusok is. Nézzük a fotókat. Igazándiból az elsődleges mind a kettőnél kiváló, sőt kiemelkedő fotókat készítenek ebben a kategóriában. A dinamika, a részletesség remek, a színkezelés pedig nagyon valósághű, és bár eltérő a 2 szenzor, nem igazán lehet különbséget észrevenni közöttük, egyedül az ég feldolgozása tér el minimálisan. Mind a 2 telefon remek fotókat készít. A telefotók eltérnek, és nem csak a nagyítás mértéke különbözik, a fotók némiképp jobbak a Pro modellnél, de egyébként mind a 2 telefonnál nagyon jók, valósághűnek hat minden. Mivel 50 megapixelesek, tudnak szenzorzoomot, így a 3A-nál akár 4-szeres, illetve a 3A Pro-nál akár
6-szoros nagyításban is elég jó fotókat lehet készíteni kisebb minőségromlásért cserébe. A Pro telefotó kamerája érezhetően többet nyújt, picit részletesebbek a képek és nagyobb a nagyítása is. Az ultraszélesek teljesen egyformák, ezek a 3 hátlapi kamera közül a gyengébbek, de jó fényviszonyok között ezek is nagyon jól teljesítenek, jó részletességgel, minimális zajjal és szép naturális színekkel dolgoznak, a két telefon itt teljesen egyforma képeket készít. A portré mód az elsődlegessel és a telefotóval is lehetséges, mindkettő kiváló, mind a tárgy, mind a háttér remek. A Pro telefotós portré egy fokkal jobbak is, mint a sima modellnél, eszméletlen részletességgel dolgozik. Őszintén szólva eléggé meg vagyok lepődve ezeken a kamerás képességeken ennyi pénzért. Menjünk át a selfie-re, itt sem tudok nagyon belekötni, bár a Pro modell nagyobb felbontást kapott, végeredményben nem igazán látok különbséget képminőségben, a színkezelés eltérő egy picit. Nézzük, mi van, hogyha lemegy a nap. Az elsődlegesek éjszaka is kiválóan teljesítenek, dinamika, színek, részletesség és zajkezelés terén is remek fotók készülnek. Az eltérés a kettő között minimális, képfeldolgozás, színhőmérséklet egy kicsit másképp van kalibrálva, de mindegyik kiváló fotókat készít. A telefotó kamerákkal is kiváló fotókat kapunk, de mondjuk nincs mihez hasonlítani, mert más telefonban nem nagyon van ennyi pénzért dedikált telefotókamera. A Pro modell itt is egy kicsit jobb fotókat hoz, mint a sima 3A, de mindkettő kiválóan teljesít. Az ultraszéles éjjel is gyengébb, lágyabbak és sötétebbek a fotók, de egyébként még így is egészen jól használhatók, mert a kontraszt, a dinamika és a színek teljesen rendben vannak. Videók terén 4K felvételt az elsődleges és a telefotó is tud a hátlapon, utóbbira egyébként szoftverfrissítéssel érkezett meg ez a funkció, az ultraszéles az pedig Full HD-re van limitálva. A Pro modellnél a selfie kamera is képes 4K videót készíteni. Az elsődlegessel mind a két telefon kiváló 4K-s felvételeket készít, zaj nélkül, kiváló részletességgel és színekkel. A telefotó 4K-s felvételei azért zajosabbak, de jók, így sincs párjuk, mert ugye más telefonban ennyi pénzért nincs is telefotó. Az ultraszéles szép színekkel és remek dinamikával dolgozik, de ugye a Full HD miatt itt azért jóval kevesebb a részlet, érdemes az elsődlegest használni inkább. A stabilizálás is alapvetően jól működik, séta közben is szépen kisimítják a mozgásból adódó remegéseket, de a fókusz néha elveszíti. Éjszaka az elsődleges kamerákkal nagyon jól lehet videózni, remek dinamikatartomány és színkezelés jellemző rájuk, de zaj azért van rendesen. A telefotó is jó, még több zajjal ugyan, de minden tökéletesen látszik. Az ultraszéles az gyenge, a felvételek nagyon zajosak és eléggé elmosodottak. Összességében a kamerák terén engem nagyon megleptek ezek a telefonok, főleg a sima 3A, tekintve az igencsak kedvező árcímkét. A Pro az csak selfie videóban, illetve telefotó képminőségben tud valamelyest többet nyújtani, így hogyha te főleg csak az elsődleges szoktad használni, akkor a Pro modell nem feltétlenül éri meg a felárat a sima modellel szemben. Nézzük az összegzést. Ahogy a tavalyi 2A-t, ugye a 3A-t is jól szívvel ajánlom, mert 140 000-es listáron elég sokat nyújt. A külső egyedi, a kijelző nagyon jó, a teljesítmény kompetens, a szoftver jó és a támogatás is egészen jó, a kamerás rész az pedig kifejezetten nagyon erősen sikeredett. Az 50 wattos töltés is jó, igaz, ehhez egy gyári töltő kell. Az üzemidő az pedig kiváló. Amiben még fejlődhetne, az az IP védelem, de valljuk be, hogy az meg nem sokaknak fontos, hogy vízbe lehessen meríteni, a fröccsenést azt viszont eleve kibírja. 140 000 forintért a 8x128-as és 156 000-ért a 12x256-os is kiváló vétel, és én nem tudok még olyan mondani, hogy miért ne lenne érdemes gondolkodni a Nothing 3A beszerzésén, hogyha ennyi pénzért keresel egy nem csak egyedien kinéző, de jó telefont is. Hogyha bekerülne egy hazai szolgáltatóhoz, hát akkor biztosan népszerű telefon lenne. Hogyha pedig egy kicsit több kell eSIM, vagy egy picit jobb telefotó és selfie, akkor neked itt van a Pro variáns is. Hogyha a 256 GB-s 3A-hoz képest nézzük, akkor 31 000 forint a felára, szóval azt neked kell tudni, hogy ennyi pluszt megére neked egy eSIM vagy egy minimális telefotós és selfies különbség, de szerintem alapvetően a sima 3A az jobb árérték arányú vétel, de a Pro modell is igencsak ajánlott részemről. Ti mit gondoltok a Nothing Phone 3A szériáról? Hogy tetszenek? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen, hogyha megnézted a videót, hogyha tetszett, akkor kérlek nyomj rá egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha kíváncsi vagy még hasonló mobilos tesztekre. Köszönöm szépen még egyszer, viszlát a következő videóban, ciao.